mondjad. Itt látunk egy 3 hónapos és 21 napos kiskutyát. Ez azért lényeges, mert holnap utazik Svédországba a gazdájához. Gyakorlatilag most ő így jött a tanyáról, rendbe kell valamennyire tenni. Még természetesen még nem áll úgy meg, ahogy kellene. Először le fogom vágni azokat a szőr részeket, amire biztosan nincsen szükség. Úgyhogy most ezt fogom csinálni. Először végbélnyílásnál szoktam kezdeni. Nem géppel, nem gépezem körbe, hanem ollóval. Igen, szia! A farkához gyakorlatilag nem nyúlunk, mert ugye várjuk, hogy nőjön a szőre, ehhez egyáltalán nem kell hozzányúlnunk, tökéletes a szőr minősége, szőr hossza, ő egyébként egy fakó kiskutya. Ilyenkor sajnálom ezt a fekete részt levágni, de ez az abszolút baby szőre. Milyen gyönyörű szép göndörtincses alatta a szőre. Nézzétek csak itt. Gyönyörű szép göndörtincses a szőre. Nincs összeállva egyáltalán. Hajtsd szépen egy picikét a fej. Jó, nem kell megijedni. Óvatosan lehajtom a fejecskédet. Úgy. Tarkoljánál. Igen. Természetesen nem vágjuk standardre, mert nem az a célunk, hanem az a célunk, hogy puminak nézzen ki, de kölyöknek. De nem kiállítási kutya még ebben a pillanatban. Úgy. Most tél van egyébként, január, elég hideg, és természetesen igyekszem, amennyiszer csak lehetséges, meghagyni rajta. Nyáron lehet egy nagyon-nagyon picit rövidebbre vágni. Mindjárt eltűnik az a szép kis fakósága. Csak ezeket a pici bébi szőröket vágom le. Többihez gyakorlatilag itt hozzá se érek. Ez az. Jó. Leül a kicsi. Ez az. Ezek a gyönyörű szép mancsocskái. Tappancsa. Ugye majd valamennyire kivágjuk a szőrt, nem teljesen. Tél van, bébi, nem vágjuk ki teljes mértékben. Itt is csak igazítunk. Igen. Természetesen őkelmének nem tetszik annyira. Csak körbevágom a mancsot. Nagyon cuki, közben hatalmasakat sóhajt. Igen. Ez az. Jó, ügyes voltál. Hátsó mancsán is. Ügyes vagy. Körmei egyébként gyönyörűen le vannak kopva, látszik, hogy rengeteget mozgott a kiskutya. Úgyhogy ahhoz majd nem is kell nyúlni. Majd csak a hüvelykujját nézzük meg. Tappancsa. Csak annyit vágok le most a talpából télen, amennyi kilóg a talpából. Nem vágom le teljesen. Főleg, mert ő kinti kutya lesz. Nem gépezem ki a végbélnyílását, csak kisodorva levágom körülötte a szőrt. Jó van, kis heréi meg lent vannak. Jó. Akkor most jön majd a feje. Szerintem gyere ide. A haló járatánál közvetlenül körülbelül egy fél centire teljesen levágom rövidre. Majd a fülpucolás majd még következik.
külső hallójár, illetve hallójárat és a külső szemzok között nem vágunk túl sokat. Kicsit nedves a pufiján a szőr, az utazástól egy kicsit nyálzott, ami teljesen természetes. Jó, másik oldalon. Szintén hallójáratnál közvetlenül, hatalmas sóhaj mellett, körülbelül egy fél centire, nagyon rövidre levágjuk. Majd, hát még nem teljes szőrzetben van, alulról fölfelé, várj, cicuka, így, alulról fölfelé, hallójárattól külső szemzugig. Itt pedig összevágom vízszintesen. A pofája részéből nem fogok vágni az arcoli részből, mert még rövid. Különben teljesen egy rókát csinálunk belőle. És ugye ő nem róka, hanem pumi. Marad szépen. És akkor most vágjuk össze, itt szintén. Nem vágom túl rövidre, arányos legyen a teste hosszával. De az a lényeg, hogyha rátenném a kutya orrára az ollót és a homlokára, így lehet látni, hogy, hogy nincs, gyakorlatilag alig van stopja. Maradj, cicám? Akkor elemelem tőle körülbelül egy 2 centire, és laposan, vízszintesen vágom. Nem csinálok bóbitát. Nem muszkát csinálok belőle. Megy. Jó. Összevágom hátulról is. Fölelemelem a fülét. Gyere hátam mögé. Hátam mögé, onnan lehet jól látni. Fölemelem a fülét, és akkor itt ezeket a részeket hozzá tudom igazítani. Levágtam, az, ami biztosan felesleges volt, most pedig szerencsénkre, mivel nagyon-nagyon jó szőrminőségű kiskutya, nem is lesz szükségünk kefére, bőven elég lesz egy fémfogú fésű, az a lényeg, hogy jó hosszú fogai legyenek, gyönyörű szépen ki lehet vele bontani az egész kutyát, márhogy a szőrét. Normál esetben természetesen nem így állok a kutya felé, csak azért állok így, hogy jól láthassátok. A csákját jól kivontam. Oldod meg, Gacika. Csodálatosan bomlik, és nagyon egyszerűen. Gyere ide, jódba. Köszi a puszit. Egyébként egy rendkívül jó idegrendszerű kis kutyáról van szó. Talán most félsülködik meg először. Nagyon ajánlom ezt a sampont, nagyon szeretem. Én felszoktam minden sampont higítani, nem is kell belőle sok. Nagyon ügyes vagy. Igen. És még esőn kívül szerintem így nem érte.
Gyermatika. Nagyon ügyes vagy. Jó. Így, jaj, egy cuki. És akkor most egy kis dédelgetés. Mit szólsz? Hát mit csináltam veled? Miután jól leítattuk a törölközővel, egyébként lehet látni ilyen gyönyörű szép tincses a szőre. Ez nincs összeállva, ez a teljesen természetes szőr összeállás. Nézzétek csak oda. Igen, nagyon tetszett neki. Jó. És akkor most a kicsaphatóval fogom megszárítani, úgyhogy nincs rajta a szűkítő. Gyere, Maci! Nem főnözöm ki. Nézzétek csak! Látszanak a tincsek. Itt lehet látni a tincseket, így van. Egyébként fésűvel tökéletesen ki lehetne fésülni, de így viszont megtartjuk nincs összeállva, egyszerűen csak a tincsek képen. Ez egyébként teljesen ki van fésülve, láthattátok az előtt. Lehet látni. Szép egészséges a bőre szerencsére. Nagyon jó idegrendszere van ez a kiskutyának, ismét csak mondanom kell, mert életében először találkozott olyannal, hogy ilyen zaj, meg még fúj is, meg az előbb még vizes is volt, gyönyörűen engedi. Ez egy nagyon-nagyon jó szőrminőség, hogyha a kölyökkorban már ilyen gyönyörű tintes. Teljesen egyenletesen tincses. Jól jár vele nagyon a gazdi, nagyon jól ápolható szőre lesz felnőtt korában is. Ezt már ilyenkor lehet látni. Megy. Jó, megszállítottam. Tiszta vízzel egy nagyon picit ráspiccelek. Véghúzom rajta a kezem. Éppen, hogy csak a szőre koronáján van egy kis nedvesség. Ezt azért csinálom, mert így kiszállasodik a szőre vége, és lehet látni az egyenletlenségeket. Ugye nem főnöztem ki, egyébként ha akarnám most végfésülném, repülne benne a fésű. Kicsit felállítom, hogy egyenesre tudja vágni. Jaj, ez egy kicsi ollom. Most csak ezeket a kiálló pihéket, ezért kellett picikét benedvesíteni a végét, mert így a kiálló pihéket le tudom vágni egyenesre. Nézzük a kis faránál is. Mindig alulról fölfelé
szintén laposan, nem Kerry Blue Terrier, nem gömbölyítünk. A lényeg az, hogy a szőr növekedésének irányában vágjuk le. Már mindjárt elalszik a kiskutya, mert elfáradt. Most már csak a fején igazítok. Tudjátok, ráteszem az orrára, hólokára, elemelem, és ebben az irányban, ebben a szögben vágom le. Csak azt most már csak, ami összevágom a tarkójával. A fül kölyökkorban nem túl gyakori, hogy ilyen szép nagy szőr van a fülén, és ráadásul jól tartja a fülét. Tehát ehhez a szőrhöz már én őnála nem nyúlok. Ez tökéletes. De ha hosszabb, akkor tartsuk meg ezt a hosszat, ugye ebbe az irányba. Gyakorlatilag egy háromszöget kell vágni. Egy háromszöget vágunk. Ha ennek ellenére túlságosan lehúzná a kutyafülét a szőr, akkor nem a tetejéből vágunk le, hanem igyekszünk belül ritkítani. Mit jelent ez? Ezt az utolsó háromszöget, ezt itt levágjuk. Teljesen rövidre. Mindegy, hogy géppel, ollóval, teljesen rövidre. Várunk néhány percet, mert időt kell adni ahhoz, hogy megszokja a fül, hogy könnyebb, és utána fog feljebb emelkedni. Ha még mindig nehezebb, akkor lehet egy picikét megritkítani ritkítóollóval, itt a széleket, de akkor is nem az egész fülön, hanem itt az utolsó egyharmadánál. Jól van, nincsen semmi baj. Ő már nagyon unja. Ugye, ahogy mondtam nektek, vagy még el fogom többször mondani, a puminak szerintem a pumi dísze az a füle, meg a farka. Természetesen ő rajta még ez nem látszik, de nem sokára nagyon szép lesz. Nagyon szép vagy. És még a füle is. Itt így néznénk ki.